Azt a hölgynek nem láttam. Na, hol van? Azt látom. Ó, mi van ott? Azt valaki megjelölt. Hát akkor mit kell csinálni? Mi az? Hát tovább. Ó, de jó. De jó. Ó, de ügyes A vagy. kezeddel próbált szerintem. Nem, még egy kicsit. Ja? Még nehéz, ugye? Még egy kicsit. Húzd meg a homokot. A tényleg kivezetője. Persze, ez a dolgot kiásni. De még segíthet a lapát is. A savasra. Nem Úristen. tudom. Na, segítsünk neki, jó? Miért? Az volt a ízszalat. Hát ez nem valami? Mi hát ez? Mi volt itt? Húzd ki belőle. Ez a padot, jó? Ez az Úristen, mi van benne? tiszteslágító. Mi van ráírva? Ugye, számolni vagy ki. Na, nem tudom. Óha. Tud. Úristen. Itt ilyeneket lehet találni, akkor én is ások. Bizony. Ez az volt a kis. Hallod? Ehhez mit szólsz? Majd, Raktam. ásít tovább. Tovább, várj!